Hungry 7 Heritage episode 11. Now we're on the main show thingamafucker. I'm kind of just doing this just to move my hands. Failed joke, my mainstay. Actually, okay, good. I put the subtitles on. Just double checking. The gut instinct is to be like, did I turn the subtitles on? Yeah, good. Here's something that I actually remember to put up the subtitles when I put this episode live, because I forget to do that sometimes. Eesh, I apologize for that. For a second I thought that was Corey. Be like, why did Corey get a mustache? Now, Juki Darkwolf told me that something big happened in this episode. He did not tell me what that episode was, what that thing was. He just told me that like a big reveal is in this, so you know, just that there was one, not what that thing was, which I thank him for, because I was afraid we were going to get another Mephisto scenario, if anyone remembers what that is. What I'm talking about. But, you know, it didn't happen. Anyway, the previous episode, what I remember is that, it happened. Also, Yura used Akami's deck and lost to Shadal Corey, Riku. That's what I can remember. And joined the bad guys because Yura isn't allowed to be on the good guys team. He's supposed to be like an anti-hero character then again. Even though he's a jobber. Look at the wondrous landscape of Hungary. Fuck Lister. This is where my parents died, Raphael. Sure, why not? I mean, it's a good special effect, but it's like you just, you know, brought a bird back to life. I am God. God is I. Arc Hyper Legendary's got the Quasar and all that shit. Szóval te lennél? Get. No, I'm King's Cross. Vagy, igaz? Bella. Megtisztelő, hogy felismertél. Gondolom, without even meeting me. That's really impressive. Igen, megláttal a kis régi fényképeken Korival. Mi áradban erre? Hozzád jöttem. Hozzám? Mégis miért? Szeretném látni, mit takargatsz a jobbkat. Oh, we're gonna see what's behind the bandage. Semmi különöset. Csak egy apró sérülés. Nincs nagy jelentőség. An injury. Nevetségesen rosszul hazudsz. Nem akarok rosszat, Geri. Tudom, hogy téged is megöl a kíváncsiság, hogy mi történhet veled minden egyes hiper. Well, I also Sparking Synchro summoned, but that's not important. Apám rengeteget kutatott utánad. És rájöttünk egy-két dologra. A véredben jelen van a sárkány energiája. Ezt kellene valahogy megtanulnod irányítani, és akkor nem járnál a lehívásakor úgy. Ezt nem értem. The burn mark. Ahogy sejtettük. A vérjeled még nem jött rendesen a felszínre. Blood sign. Ez azért van, mert a kvazárt eddig csak vészhelyzetekben használtad, és nem koncentráltál rá megfelelően. Párbajozni fogunk, és megtanítom, hogyan használd ezt az erőt, amit örököltél. Erre most feltétlenül szükség van? Ha jól sejtem, elég komoly céljaid lettek az Espegó elleni harc után. Én csak közelebb segítelek hozzájuk. És hidd el, Espegónál sokkal nagyobb fenyegetések is érhetnek az örökségednek. Don't trust her, Gary. She has a radio demon shirt. Mint egy szerencsehajkurászó gyerekként. Meglep, hogy bármilyen előjel nélkül kerestél meg, és ilyenre akarsz kérni. De azt nagyon eltaláltad, hogy engem is szörnyen zavar, hogy mi lehet ez.
Úgyhogy ha elő tudod hozni, és választ kapok a kérdéseimre, akkor nem zárkózom el tőle, viszont előre szólok, hogy a kvázár ereje emberfeletti. Superhuman powers. It's a dragon. It's not even superhuman at that engem nem point. kell félteni. Maybe it is. I don't know. A párbajban nagy megterhelésnek foglak kitenni, és lehet néha csúnyán fogok hozzád szólni. My language might invite your coverage. De ne feledd. Fuck yourself. Koncentrálj, Geri. Koncentrálj. No, he said. I'm pretty sure she said concentrate, not focus, but maybe that's the Hungarian word for it. I don't know. Sounded close enough. Either way, it doesn't really matter, I guess. Uh-oh. Miért kellene elmennünk innen, és egyáltalán ki... I forgot this happened. They're speaking through interdimensional portal shit. Dan Dynamo. Észrevettük, hogy ezen Better than Dan Destiny. az alter egók és a helyszínek össze-vissza kavarodtak. Ezt csak erre a célra kitalált fegyverekkel lehet megvalósítani. Tudjuk, hogy van maguknál egy ilyen. Miért olyan biztosak ebben? Kedvem támadt egy kis szórakozáshoz. Az ilyen segnyalókat mindig is szívesen tiportam el. Mit szólnál a párbajhoz a lapért cserébe? Neked nincs jogod párbajra hívni minket. Ó, ugyan ne nevettes már! Kényszerpárbaj 2-2 ellen! Rohadékok! Don't have any of those in Hunger 7. Just in general. Nem szálljuk vagyok. Nem méltóak rá, hogy használjuk el velük. The heck? Cycling through the dual discs. Huh, that's a handy power. Thank goodness he chose one that they actually have IRL. Imagine we chose the Kaiba Corp one. I don't mean like, you know, the original. I mean like Dark Side Dimension Kaiba Corp disc. Már is felhúztam az egyik főszörnyemet. Really? Meg! Fire Princess! Az ő képességével valahányszor életponthoz jutunk, ti sebződni fogtok 500-at. Hey, War Warranty plays a burn deck. Igen, csak fájdalmas lesz, mivel van nála egy. Spell Absorption. Valahányszor aktiválunk egy varázskártyát, mi kapunk 500 életpontot. Ez a baj. Újabb 2 varázskártyát aktiválok. Dark Room of Nightmare és Child's Play. Child's Play is a card where if your life points are over 10,000, your monsters can't be destroyed by battle. Amiatt a Fire Princess 500 életpontot. And since it had since they started 16,000, it's already safe. 2x300-at is sebződtök pluszba. Végezetül, hogy ne maradjon ki ez az utolsó árva kártya se a kezemből, aktiválom ezt is. Dice of the Breton! 2000 életpontunktól szabadulok meg, de így a Fire Princess szintjével... Probably should start with that one, but that's just me. ...egyező szörnyeket idézhetek meg a pakliból. Jelenj meg Solar Flare Dragon és Fire Flame Ignite! That's why you didn't. A Spell Absorption miatt kapunk emiatt is 500 életpontot, ami nektek 800 életpont veszteséget fog jelenteni. Ez különösen szép játék volt, George. George? Egyértelmű, mivel én csinálom. You've come quite a far way since Speedroids. A Solar Flare Dragon a kör végén 500-at sebez belétek, ami a Dark Room of Nightmare miatt 800 lesz. Mit szóltok? Az első körben támadás nélkül megszabadítottalak 3200 életpontotoktól. Ugyan ne nevettes. Nem számít a Burnt Bucklid. Kevés lesz az ellenünk. Left foot drains affected and activate. And still using the Fúziós idézés. DDDs. Jelenj meg! DDD Oracle King D-Arc. Well, the burn strategy just got destroyed. That's a great art of it. And the burn strategy is back online. Varázslapot aktiválok. Forbidden Dark Contract with the Swamp King. Ezzel speciálisan megidézhetek egy DDD szörnyet a kezemből. Jelenj meg! DDD Supreme King Kaiser. Oh boy. Mivel varázslap aktiválódott, működésbe lép a Spell Absorption képessége is. Valamint mivel 2 szörnyet is idéztetek, a Child's Play miatt kapunk 600 életpontot, ami miatt a Fire Princess további 1000 életpontot fog elvenni tőletek. Óvatosan idézgess, spórolj az életpontjainkkal. Nem számoltam a rohadt Weilerével. De ne aggódj, csak egy kis védelmet építek fel. Mivel normál idézése még nem volt, így megidézem DD Nightmare. Mivel ő egy tuner, így összehangolom Kaiserrel. Szinkro idézés. Jelenj meg, DDD Ghost High King Alexander. That'll turn this door around. A további metódusokra is képes lennék, de a bőrnyeitek miatt most csak így hagyom a mezőt. Makes sense, wanna play it safe. Akkor én jönnék.
Nagyon hálás vagyok, hogy szörnyeket hoztatok az extra pakliból. Így lehetőséget adtatok nekem, hogy lehozzam a kedvenc Shadow lényemet. Aktiválom Shadow Fusion. Constructs coming. A fúziós anyagokat a pakliból is választhatom. Összeolvasztom a kezemben lévő Shadow Dragon, pakliban lévő Quad Shadow Chaos-szal. Fúziós idézés. Jelenj meg! El Shadow Construct. No doubt gonna go after the Aktiválom a DR. képességét. Kidobom a pakliból Shadow Core-t, és így visszavertem a Shadow Fusion. Tisztában voltam a fúziós lények képességével, ezért is megálltam le. Most jöjjön az első csatafázis. Constructtal megtámadom a DR-kodat, ami így elpusztul a képessége által. Szetelek egy szörnyet és egy varázspontot. Majd a Solar Flare Dragon sebez nektek 500-at. Egyetlen lehetőség maradt ezt az állást Life won't stop again. A Child Play miatt a pirocsávó szörnyei nem pusztulnak csatában. A Constructot meg nem éri meg megtámadni specidézett szörnyel. Sajnálom, Dan, nem maradt más megoldás. Ne csináld ezt, Negatron. Hisz ez az első köröd. Most komolyan eddig bírtad? Ezzel a kézzel más értelmes dolgot nem tudok kihozni. Ha legyőzzük őket, úgyis el lesznek zárva, nem? Nem fog kiszivárogni. A pendulum zónámra helyezem Xiang Sheng és Xiang Kemegika. You're a here. Sajnos ők így varázslatnak számítanak, ezért az idegesítő kombód működni fog rajtuk, de ez már úgyis lényegtelen. Mégis miféle lapok ezek? Szabályosak egyáltalán? So they're new to pendulums, makes sense. metódus, amivel csak is kizárólag mi dimenzióőrök rendelkezhetünk. Egyik világban sem szabadulhat el, a küllapjaitokkal keverve végzetes kombinációt. So they won't be showing up, I bet. A két szörny segítségével bármennyi szörnyet idézhetek meg a kezemből 4-estől 7-es szintig. Pendulum idézés. Jelenj meg Performapal Uni, Performapal Bowhopper. Performapal Uni, and fan service, I see. A két 4-es szintű szörnyet összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg Dark Rebellion Exceeds Dragon. Még nincs vége. A két He cares because it's an Xyz summon. képességeinek hála az Exceeds Dragon rankja szintén alakul, és fel fogja venni az Odd Dice-omét. És most Odd Dice Pendulum Dragont és Dark Rebellion Exceeds Dragont összefordítom! Felsőbbrendű idézés! Jelenj meg! Odd Dice! Oh fuck, it's Ghost Rare! Now we're in real trouble! Wow. Rohadt senki házik! Undorító saját készítésű csalókártyákkal aztán tudtok arcoskodni, mi? Kurvára nem értek semmit ezzel! A párbajrendszer engedélyezte a metódust. Szóval a pendulum tényleg létezik. Bizony szép darab, de a képessége sem hasztalan. Levonok alóla egy materiált, így a térfeleteken az összes lehetséges kártya megsemmisül. Each card destroyed gets an attack. Reckless Greed. Mivel összesen 8 lapotok hagyta el a mezőt, így a Raging Dragon mindegyik után kapni fog 200 extra támadó pontot. Ó, és nehogy azt higgyétek, hogy a sárkányomat zavarja, hogy my bad, I was wrong. Ha felsőbbrendű szörnyből lett megidézve, akkor kétszer támadhat. Raging Dragon, menj! I'm so cool. We're gonna do it again. A nevelő szándékú pofonok meg is voltak. Ebből a helyzetből nem hinném, hogy kimásznak. A csapdalapom miatt nem húzhatsz. De remélem tudod, mi a dolgod. Ne aggódj, szerintem ebből már megoldom. Aktiválom a Graceful Charity-t. Húzok 3 lapot. 2 He's gonna attack us with his opponent's monsters. Tökéletes. Megidézem. Red Resonator.
az ő képességével pedig lehívom mellé Abareus Ionit. Ő neki egy eléggé különleges képessége van. Feldobunk egy érmét, és hogyha helyesen tippelem meg, hogy mi az, akkor belétek sebez egy 1000-est. Fej. Call wrong and you take 1000 damage. Még a szerencse is mellénk állt. Már csak a szerencsére támaszkodhattok, de hiába, ha az én körömbe végetek lesz. Mivel megidéződött speciálisan egy 1500-nál alacsonyabb lény a pályára, Oh. így aktiválhatom az Infernal Reckless Summon-t. Ennek köszönhetően még megidézhetek 2 Abareus Ionit a pakliból. Ezt ti is megtehetnétek, de mivel feltételezem, hogy a szörnyeitekből csak egy van, ezért nem fogjátok. Red Resonátort összehangolom az egyikus Ionival! Szinkronizálás. Jelenj meg! Red Rising Dragon! Oh no. Don't tell Az me. ő képességével visszahívhatom speciálisan Red Resonátort a temetőből, akit már is összehangolok a másikus Ionival, még egy Red Rising Dragonra, aki még egyszer vissza fogja hívni Red Rising is once per turn. És most a Red Resonátort az egyik Red Rising Dragonnal hangolom össze! Szinkronizálás. Jelenj meg! Scarlight Red Dragon Archfiend! Oh shit, this goes for 2. Scarlight képessége, hogy elpusztít minden olyan szörnyet, amelyik azonos vagy kevesebb támadópontú, mint az That'll hurt övé. your field too. Bigger than himself. Raging Dragon was És stronger. mindegyik után sebződtök 500 életpontot. Because the power boost not permanent. Támadj direktbe! Baszki! Nem maradt elég életpontunk. Ugye nem? Már ne haragudjatok a kifejezését, de ezt beszoptátok. Yep. Átadom a kört. Really? Számító mocskok. Ah. It didn't matter in the end anyway. Imádom a Burnwind. Shit, that's not good because that probably means that George has nekünk az third arc hyper legendary. A nyomunkba se értetek. Mit számít, hogy párbajban legyőztetek? Cinkosai vagytok annak a bűnözőnek, aki sérüléseket okozott a dimenziókban. Mind velünk jöttek. Seregteleportálás, most! Yep. The army of one guy. Oh, there we go. Háromra. 3-ra. 1. 2. You're up. 3. Smoke screen. And burn them all away. Ezek nem a Crepitus tagjai. Ez valami sokkal veszélyesebb szervezet, amilyen nem is a védekezésre tudunk. És van rosszabb is. Nem csak az adatbázisunk sérül, Now the teleport device is gone. de Great. portálnyitókat is. Akkor most komolyan itt ragadtunk? Van egy régebbi prototípus nálam, amivel lassabban, de jelet tudunk küldeni a bázisra. Oh god. Közveszélyesek. It's ancient. Elmondható belegondolni, hogy ezek szabadlábon mászkálhatnak. Well, now I think I know why George Jones has burn guards, because it fits the fire theme. Aktiválom a terraformingot, amivel Meanwhile, Ritual Sanctuary-t, amit aktiválok is. Eldobok I sure don't want to search Verdant Sanctuary, because Nim Nim is the worst duelist of all time. Preparation of Flight-ot, amivel kezembe veszem Bentet. Normál idézem Cyberpunk, akinek a képességével kézbe veszünk. Aktiválom a Machine Angel rituált, és felhasználom hozzá a kezembe lévő Bentet. Rituál idézem. Enjoy it while it lasts, because it's not gonna last long. It's gonna be hit again to hit Nagyon Drytrons. érdekes, hogy Kori nővéreként te is cyber archetipust használsz. I know, right? Hidd el, ez most más lesz, mint Cory Coffee. After all, it's rituals instead of fusions. Képességével kézbe veszem Natasát, ideten pedig, amikor megidéződik, visszaadja a kezembe a Machine Angel rituált. Ezt újra aktiválom, és felhasználom a kezemben lévő ideten, hogy megidézzem Natasát védezni. És mivel idetent használtam föl,
Oh, 2k points. Dreamlord Werewolf be afraid. He can't beat that in battle. És ide tenni támadó pontjainak a felével megemelem az életpontjaimat. Húzzon! Aktiválom a Dark Hole! Well, that was pointless. Megsemmisül minden egyes kártya a mezőn. Kivonom a temetőből a Machine Angel rituált, így a tündérszörnyeim nem pusztulnak el. Mivel nincs szörny a térfelemen, így speciálisan megidézhetem Unknown Synchront. Majd aktiválok egy tuningot. Kézbe veszem a pakliból Quick Draw Synchront, és ledobom a paklin felső lapján. Kidobom a kezemből Clipbolt. Of course it is. No, wait, no, this one was a scar with Quick Draw Synchron, not tuning. Lény a pályán, így Clipbolt Hedgehog visszajön a temetőből. És most Quick Draw Synchront és Clipbolt Hedgehogot összehangolom! Synchro idézés. Jelenj meg. Nitro Warrior! Nitro Warrior, eh? Aktiválom a Reinforcement of the Army. Így kézbe veszem a pakliból Junk Synchron, akit normál idézek. Yeah, normal summon yet. Feléleszti maga mellé a lemillel Doppel Warrior. I should have been a double warrior with tuning this time. TG Hyper Librarian. Oh god, that pose! This is actually been a spell card this time. Nitro Warrior is gonna get 1,000 points. Oh boy, this combo. És most Formula Synchron, TG Hyper Librarian és az utolsó tokent összehangolom! Stardust Dragon? Synchro idézés. Yep. Jelenj meg. Stardust Dragon. Aranyos kis paklid van. Már régóta ki akartam próbálni ellene egy párbajt. Aktiválom a Pot of Everite. Formula Synchronon kívül visszakerül. All monsters but Formula Synchron. És most kezdődjön a csatafázis. Nitro Warriorral rátámadok Natasára, és mivel ebben a körben használtam varázslapot, amíg ő a pályán volt, Izánát is támadó állapotba fordítja, és ő rá is rá tud támadni. Natasha az összes rituális szörnyem ellen indított támadásodat megállja. Akkor viszont Stardust-tal a Cyber Petit Angelre támadok. Which just negate the entire point of Nitro Warrior entirely. Szetelek 2 lapot. És te jössz. Kicsit erősebb szörnyekre számítottam tőled. Remélem nem fogod vissza magad szándékosan. Én jövök. Aktiválom a mező második képességét. Visszakeverek 2 varázslapot, majd megidézem Cyber Petit Angel. Vele kézbe veszek egy újabb bentet, majd használom a Pot of Desire-t, és 20-at. Aktiválom a Merciful Machine Angel-t, feláldozom a kezemben lévő benten, Which will let Benten's effect activate again. majd egy lapot a pakli aljára. Mivel Bentent felhasználtam, így kézbe veszek egy annak. Uh-oh. Újra használom Natasha képességét, és megkapom ideten támadó pontjainak a felét életpont. Majd pedig aktiválom a Machine Angel Absolute Rituált, és felhasználom Natasha. Machine Angel Absolute Ritual. Oops. Rituál idézés, jelenj meg, Cyber Angel Dakini. Oh boy. Aktiválódik Dakini forces you to choose what card you get rid of. miatt Dakini kap 1000 támadó és védelmi pontot. Dakini miatt So that should be 3,700 then. Egy szörny. Stardustot küldöm a temetőbe. Yeah, Stardust can't negate that because it's a player choosing what cards to go to the grave. Also, it's send to grave, not destroy. És elveszem a Nitro Warrior. Újra használom Natasha másik képességét. Milyen hasznos képesség. Csatafázis, támadjatok! Aktiválom a Reject Reborn. Huh? Visszaidézem a temetőből Stardust Dragont és Formula Synchront. Oh boy. Látom, neked is vannak kibúvóid bőven. Te jössz. That's why he set everything with Formula should bring them back now. Synchro idézés. Jelenj meg Satellite Warrior. No shooting star for the Quasar. That's okay. You always forgot to use shooting star's effect anyway, so. Elfelejtetted, melyik szörnyet kerestem ki? Honest. God damn it, Gary! Képességgel Satellite Warrior's effect activates. Stardust Dragont és Formula Synchront. Majd aktiválom a Starlight Junction-t. Én jövök. A mezőmmel Get rid of Honest though, so that was elbukok handy. és kikeresek egy Machine Angel rituált. Újra aktiválom a másik képességét, hogy megidézzem Cyber Petit Angel-t, akivel kikeresem Izanát. Natasha képessége újra aktiválódik. Aktiválom a Machine Angel rituált, és feláldozom a kezemben lévő Freyát, valamint Spirit a of Victory. Cyber Petit Angel és Natashát. Rituál idézés, jelenj meg Cyber Angel Izana! Oh boy. Amikor ő megidéződik, elpusztítom a meződet. Natashát Dakini
hatásával megidézem, és elveszem a Stardust Dragonra. Aktiválom formula szinkron képességét, ráhangolom Stardust Dragonra, és így megidézem Stardust Warrior. So your effect is misses. Ha nem kezdek valamit gyorsan, azzal a lénnyel nagy bajban leszek. Én jövök. She is a very powerful opponent. Leütöm a Cyber Petty Danger. Végezetül szetelek egy lapot, és te jössz. Kezdesz kifogyni az ötletekből? Ne okozz csalódást, Geri. A mezővarázslapommal újra kezembe veszem a Machine Ninja rituált. Natasha képessége újra aktiválom a Machine Ninja Absolute rituált, visszakeverem Cyber Petty Danger-t, és feláldozom őket. Rituál idézés. Jelenj meg! Cyber Rash! Angel Rash! That's dangerous. Very dangerous. És sebződsz egy ezerest. Mivel elpusztul Stardust Warrior, a képességével megidézhetem Jet Warrior, akinek a képességével Which means I can use Rash again. Ez esetben feláldozom Rash, hogy aktiválhassam a Magnificent Machine Angel-t, így Natasha támadópontjait megnövelem 2000-rel, és egy Monster Reborn-nál Csata! Natasha, üld le a Jet Warrior! Rash, közvetlen támadás! Mivel támadtál, aktiválhatom Junk Defender képességét. Gary, it's a little late. Nem baj, akkor a Junk Defender pusztítja el. Oh. Szetelek egy lapot, és te jössz. A köröd végén aktiválom a lefordított lapomat, Stardust Flash, amivel újra megidézhetem a Stardust Warrior. Nice. Most, hogy lett a pályán egy Stardust típusú szörnyem, aktiválom a másik lapomat is, Shooting Star. Ezzel leszedem a lefordított lapodat. Ez a lap a végig. Ah, god damn it, Gary! Amikor elpusztítom. Így megidézhetek egy szörnyet az extra paktimból, ami a Cyber Blazer lesz. És mivel vannak Great. Good job, Gary. így csatában nem pusztíthatod el. Micsoda? Egy fúziós szörny? Cory csak a rituál szörnyeidet emlegette, ez mióta van nálad? Coryval nem párbalyoztam túl sokat, és mivel gyors győzelemre játszik, nem is látott tőlem mindent. De most ne a szörnyeimén csodálkozz, hanem végre hívd már le azt a sárkányt. Nem az időt. I can't do that with an empty field now, can I? The only reason I'm advised is because my Satellite Warrior. Stardust Warriort, és így húzhatok két lapot. Megidézem Junk Synchront, képességével visszahívom a temetőből mellé a Formula Synchront, és mivel a temetőből hívtam vissza szörnyet, lejön Doppel Warrior is. Mivel van Synchro lény a térféren, így megidézhetem a kezemből Synchro Magnetet, akit összehangolok Doppel Warriorral. Hyper Librarian's back because he returned it with Pot of Avarice. Összehangolok Junk Synchronnal, és megidézem Junk Warriort. A Hyper Librarian képességével pedig húzhatok. Now let's try Quasar. A három Synchro szörnyemet összehangolok! Monster Reborn? Well, that wasn't the intro of the. Well, what the fuck? Jelenj meg! Shooting Quasar Dragon! Well, Monster Reborn got turned back into black. Well, sucked. Apparently, it can only take form during the Hyper Synchro summon. That was either the best summoning for Quasar so far. Not counting the rope spinning thing. I don't know if that wins, but it's still. Gary, if there's one thing you know how to do excellent, man, it's the summoning itself. You're a god. Plain and simple. I did like that it was the Monster Reborn though, because we saw in the first season intro that Monster Reborn was for Quasar. Nézd meg, milyen gyönyörű tavasz varázsoltál egyetlen kézmozdulattal. Gary, could you bring some of that over here? I swear we're stuck in winter. Then again, New England only has two types of weather, winter and road construction. Mindennek mi haszna van a küldetésemben? Nem tudhatod, hogy a többi örökös vérjele
Milyen szinten áll a tiédhez képest? Hogyha arra kerülne a sor, hogy megküzd velük, akkor inkább légy felkészült és erős. Mert ha a gonoszabbik örökös végez veled, búcsút mondhatunk az emberiségnek. Egy tudós állítása szerint a másik sárkány örökösének kegyetlen pusztító ereje lehet. Mit érek a teremtéssel ellene? A többi örökösről nincsenek pontos információk. Na de Geri, gondolkozz már! Hogyha a másik örökös pusztítani fog, de szerinted nem tudod majd helyreállítani ezzel az erővel? Fogalmam sincsen már, hogy mi folyik itt. Ha! Hungry 7 in a nutshell! The original timeline, not Heritage. Heritage is much better about that. Mindegy is. Hogyha már ennyi információ van a birtokodban, akkor azt is meg tudod mondani. Have you tried looking him up on Google? Őt is úgy fogod megtalálni, ahogy Espe volt. Wait for him to come to you. Megérzéseidre, és végül úgyis célba érsz. But Espego didn't have the Archehyper Legendary. Technically, Gradion did. I mean, technically you could say that's still him getting the third Archehyper Legendary, but still. A pusztítás kevés lesz a hatalmad ellen legfiatalabb örökös. Quasarella? Jós mélyen haladsz a siker felé, csak nehogy letér róla. Now we have the intro for the Arrow. Oh, never mind. Addig kell lecsapnunk rájuk, amíg el nem végzik a feladatukat. Oh no, businessmen in suits. God forbid. Úgy gondolom, ez nem azért. Wait, what the fuck? Alexander? Mielőtt még gyanút fognak. Rendben. Köszönjük Alexander az eddigi együttműködést. Ne feledd, a te dimenziódban erről senkinek egy szót sem. Senki nem fog tudni semmiről. Nekem az volt a lényeg, hogy az ányvilág dimenziója ne sérüljön. A többit rátok bízom. Vajon melyik fegyver legyen az első, amit kipróbálunk rajtuk? I was gonna say, isn't he supposed to be guarding the Shadow Realm? But they brought that up. Ideje lenne felrázni őket. Add lássák, hogy ahova tévedtek, az nem álom, hanem a véres valóság. Earthquake. Oh god, we have another version of Dimension Nictus Fusion. Still, that ending though, Dookie wasn't kidding about there being a shocking ending. Like, we did learn more about the destruction, about what their deck is. It's obvious that George uses red Nova Dragon because there's no way he could if he's playing a burn deck and has all the red Dragon Archfiend cards. Well, most of them anyway. At least some of them. He has red Resonator and Rising and Scarlet. Those are red Dragon cards, even the rest of the deck doesn't fit it. Yeah. You got to see Gary's signer mark, because that guy wants to be a signer so bad. Can't blame him, no, signers are cool. Signers for souls. Got to see... I just see Corey's sister play a more major role after her appearance in this first season, where she lost Bull and then kind of stayed with the background. So it's nice to see that she's sticking around, you know? Not just be like, she exists, okay, bye. You know? At least in my opinion. Just nice to see that. So yeah, Red Gnome is going to be a major problem considering it's the arch rival of Quasar. These you go by 5Ds and stuff like that, which this series basically just 5Ds with Arc 5 mixed in. So yeah. And we gotta deal with Alexander coming up with the Dimension Guardians, considering if Dan Destiny and his friend failed, we're gonna have to more to deal with. And considering the fact that last we saw Alexander, he had Darkness's deck, which was Thunder Dragons, which is ironic considering Gary used to like Thunder Dragons, he was playing meta. Until they got fucking destroyed by the ban list, just the ban of Colossus. Amazing how you can ban one card and the entire archetype dies. I think they also limited some cards, I don't remember honestly. It's been a while since 2018, it was 2019. Either way, it was a long time ago. It's whether 2-3 years would be a long time ago. But then again, about 2-3 years ago, I don't think we had Heritage yet. Or maybe it was just maybe it was just a trailer at that point.
still, either way, yeah, got a lot in this episode, and it was a lot of fun to watch through it. I might have to rewatch it in order to understand some of it, considering some of it kind of flew over my head, but, you know, Heritage is still far more understandable than Hungry 7 Dynamite. So, you know, that's, I'll always say that until it stops being true, which it isn't yet. We'll find out soon. Either way, Alexander's coming around, and this will be fun and more interesting. I wonder if it will be like replacement of Otis. Lots of speculation to be had, but wait for that when we get to it. Even if it was just a cameo, it was a really cool cameo to see. So, yeah. Later.